Nem lehet betelni a látvánnyal, szemedgyönyörködtető a Madar család Kinizsi utcai otthonának konyhakertje. A hagyományos kerti növények mellett fűszernövényeket is termesztenek, és olyan különlegesség is található náluk, mint például a naspolya. Olyan, mint a füge tulajdonképpen. Külön boxokat alakítottak ki, így minden növénynek megvan a maga helye. A precíz, szakszerű gondozás a rengeteg munka eredményeképpen pedig mindig vegyszermentes zöldség és fűszernövény kerül a család asztalára. A gyermekek nagyon szeretik a koktélparadicsomot, természetesen megeszik a paprikát, a cukkinit, a padlizsánt, a patiszont, rebarbaránk van, ami csodálatos, szeretik a mángoldot, és hát ugye elengedhetetlen a répa, a zöldség, a hagyma és a fűszernövények, amivel ugye kompenzáljuk az ízeket. A Madar család kiskertje nem csak őket gyönyörködteti. A szebb, virágosabb ceglédért versenyben egyedi ötletek és a legszebb konyhakert kategóriában is elismerést vehettek át, és bezsebelhették a minikert kategória első díját is. 2014-ben pedig országos elismerést is kaptak a földművelésügyi minisztertől. Zsuzsa büszkén mesélte, hogy az újabb siker sem váratott magára sokáig. Idén ismét díjazták kiskertjüket. Az ország 368 településéről 2345 kert közül választott a zsűri. Közel 1000 fényképből került kiválasztásra a díjazottak. Természetesen voltak többszörös országos elismerésben részesültek, illetve akik már életműdíjat is kaphattak, akik négyszer nyertek országos díjat. Hát mi még sajnos itt nem tartunk, mi csak második alkalommal vehettük át ezt a bronz kis plasztikát. A díjat az Országos Mezőgazdasági és Élelmiszeripari Kiállításon vehették át a verseny ötletgazdájától. A Madar családnak minden esélye megvan, hogy újabb és újabb országos elismerést kapjon az elkövetkező években. Lelkesedésük töretlen, és nagyon jó példák arra is, hogyan kell megtanítani a gyerekeket, hogy a kertből frissen szedett, vegyszermentes zöldségnek, gyümölcsnek semmihez sem hasonlítható zamata van.